Verjem, a jóba lekéstem az elejét. Nem baj, egyed neki. Mint hogyha nem hinni el, mint hogyha nem hinni el. És eltegni. Figyelj. Ez kurva jó meccs, Geci. Use your back leg! Jó az! Jó volt az apa. Azt a kurva hát. Ó, verjem bele, hogy szélre mentek. Értik, hogy a videót válaszol, tudjátok miért. Na, tűnés! Ez kurva jó. Na majd most mondjátok bele, bazd. Gyere, cica! Kurva Isten. Aki ezt megnyeri, azt elviszem vacsorázva. Maradjál már, nézzük a csaj! Csaj, belerohan. Főként viszem bocsázni szerintem. Mi? Most mi a fasz volt? Semmi volt, semmi. Nem, most már ne barátkozzál! Eddig kell a Én nem mondtam semmit. Hát nem. Na, a győztest elviszem bocsázni meg. Azt mondja, hogy győztes elviszem bocsiszt. Én meg a barnát! Én meg a barnát! Csak a De azt nők nem nem tudja. bocsázni hiszem! Adjad neki! Úgy rúgjad, mint értem. Milyen bent volt meg, és szűkkel. Bepucsított a csaj, hallod? A szőke. Miért nem szóltál? Jó, geci. Ez gáz volt, bazd meg! Verjem! Kalás. Vegyél már bele minket is, pedig rügeltünk. Basszátok meg! Azt a kurva, milyen fejetek, Istenem, bocsi. Jaj. Kifütyültük. Jó van, azért nyughassatok már, bazd meg. Ide jönnek az izéke? Cseh, kibasztak minket a gecebe. Há, faszom. Ide jön a nagy kancigán csávója. Kocka, egy csávódni lebasszuk izébe. Azt hittem, hogy skinheadről beszéltünk, hogy lebasszuk többet közben a gecebe. Dimitri. Kibasztok Dimitri. Döntetlenek, de így van. Egész van. Menjünk hát, nézd még húzásba. Verjem a jóba! Még egy menet! Anyám, de hülyék vagytok, geci! Szopjátok le! Bassz meg, de jó meccs! Ne. Hol van? Ne add föl, légy szíves! Hol van? Ott van. Hát azért bazziba elég van hozzá. Come on! Let's do it, gyere! Szívkol maga! De buzik vagytok, Istenem, hát! Do it one more! Do it again! Jobb csak el! Zoli! Meg kell ülnöm, geci! Azért viselkedjetek úgy, hogy fekető van a derekatokon, mert segbe lesztek útos a barátai. Oké, szurkoljatok, de ilyen mindenki titeket figyel a magyarokat, ezeket a buzi magyarokat. Úgyhogy úgy viselkedjetek, hogy fekető van a Vagyunk a derekatokon. legizgalmasabb az egész eseményen, gyere! Ez kurva jó, geci! Jó van, na, vegyünk vissza egy kicsit az arcból. Meg van ellenfeled. Na, Azt már baszhatjátok. na szurkoljunk, bazd meg! Én a bíró annak, hogy üssék szépen más fejét. Hogy legyen döntetlen meg. Igen. Aranypont, 10 perc. Majd nézzük itt, ugye lehet, hogy nekünk is szurkolni fognak a csapatküzdelemnél. Ja, így van, szurkoljatok. Nem pofáz vetkős? Buzi afró, geci, hát. Tapsoljunk rá. Tapsoljunk. Majd. Hát forduljátok, hogy Krisztina, korrektül szurkoljatok Krisztinának, az hihetetlen szürke. Szurkoljatok barnát, vagy egy szurkoljatok. Brown! Let's do it. Aggressively!
Na, Krisztina, magyarul Krisztina, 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 Krisztina. Gyerünk már! Na! Azt mondja barna! Legalább mi nem vagyunk unalmasak buzi. Azt hiszem, Geci, mi vagyunk a legjobb szurkoló tábor. Azért, ti nagyon jó arcot vagytok. Én inkább a barát szurkolok, mert ennek van a vadállat edzőtársa. Na, Krisztina, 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 Krisztina. Gyerünk már, Zoli, szobd le! Nem áll el. De jó nő! Ilyen döntetlen. X, bazd meg. Jó! Picsa füst. Picsa füst. Picsa fisz. Csatri hatással vagyunk rá, vissza ne teheretni magát. Jobb csegi, jobb csegi, jobb csegi, jobb csegi. Tio toglie tornado, Pante toglie tornado contra, Tio toglie tornado contra, Pante toglie tornado contra. Tornado. Kontra faszom az. Gecibe, hát ezt nem basszhatjuk szerintem. Ez unalmas volt. Bánya a De ezért faszom. mentetek vissza, bazd meg. Ezért vissza sem mentetek volna. Miért mentetek? Tudod, mi volt szerintem? Dudás most nem engedte, hogy szurkoljuk. A Gecibe. Hey! Blue! Other side. Anyám, hát. Nem, mert az előbb más kell. Verjem a jóba. Na jó van. Ilyen meccset